Sme každý na inej strane rieky a mosty sú spálené. To platí na večné veky, drahá, ale nie. Sme každý na inom brehu, to je márna sláva. Ustali sme z rýchleho behu a nechceme vedieť plávať. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Sme každý na inom brehu, ťažko sa nám máva. Bosí na ľadovom snehu, pálime ako láva. Sme každý na inej strane rieky a pritom máme smolu, lebo na večné veky sme stále spolu. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. Prečo ľudia pália mosty? Prečo len sú takí sprostí? Stačí iba malý kúsok nehy, rieka predsa musí mať dva brehy. Prečo ľudia pália mosty a robia zo seba hostí? Na tom druhom brehu, prosím, nestrácajte nehu. Som Gertrúda Máčodiová, kandidátka na post starostu obce strany Most Híd, strany Spolupráce. Keby som sa chcela držať tradičného predvolebného zvyku, teraz by som sa vám mala predstaviť a hovoriť o sebe len všetko pekné, dobré, ale to neurobím. Tí, ktorí si v predchádzajúcich rokoch vybavovali u mňa svoje záležitosti, aj tak vedia, že som bola vždy a každému ochotná pomôcť a svoju prácu som robila svedomito. Poznajú ma a vedia o mne aj to, že som priamy a úprimný človek. Vždy som otvorene povedala svoju mienku, pravda, stáva sa, že to vôbec nepomáha. Aj napriek tomu si teraz myslím, je pravda, že ľudia môžu rozumieť len tomu, čo sa im povie. Samozrejme len vtedy, ak je niekto ochotný sa s nimi rozprávať. V Bátorových Kosihách totiž už približne 20 rokov panuje zvláštny zvyk. Voličom sa každý prihovára len pred voľbami. Po nich už nie je dôležité informovať ich o veciach verejných, týkajúcich sa nás všetkých. 20 rokov hospodárili s miliónmi tak, že o tom nikto nič nevedel a obecný majetok v hodnote niekoľkých miliónov predali bez opýtania. Nemyslím prirodzene len na starostov, ale aj na poslancov, medzi ktorými boli tiež dosť veľa kandidátov na post starostu obce. Aj oni sľubovali pravdivé informácie a po voľbách každý pekne krásne zabudol na sľuby dané voličom. Často mylná mienka o dnešných škandalóznych udalostiach je dôsledkom toho, že nikto z tých, ktorí to mali za povinnosť, nepodávali oficiálne informácie, nepovedali ľuďom nič o tom, aké finančné problémy sťažujú prácu samosprávy a ako sa zrodili niektoré pochybné rozhodnutia. Starosta a poslanci sú zodpovední za to, že túto možnosť premeškali a kvôli tomu teraz nastala situácia, keď ľudia nevedia, komu majú veriť. Pravda, volebné sľuby vždy boli a budú, ako aj vysvetľovanie, prečo sa ktorý sľub nedá dodržať. Nie sú peniaze, to je tá čarovná veta.
Ja to ale vidím tak, že mnohé problémy neriešia peniaze, ale dobrá vôľa. Milí občania, ak neviete komu veriť, rozhliadnite sa okolo seba a verte svojim očiam. Po obci sa už roky nedá chodiť kvôli túlavým psom. Ani v jednej obci na okolí nepanujú také pomery na trhoviskách ako v Bátorových Kosihách. Predajcovia ponúkajú svoj tovar uložený na zemi, obsadzujú parkovisko, pretože nie je vymedzené miesto so stôlmi, kde by sa dalo kultúrne nakupovať. Poslanci namiesto toho, aby sa nad týmto problémom zamysleli, predali aj Nátekov dom, ktorý sa zbúra a na jeho mieste postavia reštauráciu. Hoci tu by bolo bývalo možné vybudovať pekné zastrešené trhovisko. Zas sa nikoho nepýtali. Milí občania, naša obec stojí na prahu finančného úpadku a jeho príčinu vám nikto zrozumiteľne nevysvetlil a nikto za to neberie na seba zodpovednosť. Ak ste aj vy toho názoru, že tí, čo sú poverení riadením obecných záležitostí, sa už roky nestarajú o vaše každodenné starosti a nenarábajú správne s majetkom obce a s vašou dôverou, teraz je tu príležitosť, aby ste volili kandidáta, ktorý vidí problémy obce tak, ako vy. Ja vám ponúkam spoluprácu, dôveryhodné informácie a hlavne odbornosť. Sľubujem čestné hospodárenie, možnosť nahliadnúť do finančných záležitostí, dialóg a transparentnosť. Prosím, dajte svoj hlas mne. Zakrúžkujte číslo 2. Dovoľte mi, aby som sa vám vopred poďakovala za prejavenú dôveru, za vaše hlasy. Gertrúda Máčodiová, kandidátka na post starostu obce Straný Most Híd, strany Spolupráce. Mácsody Gertrúd vagyok, a Híd az Együttműködés Pártjának polgármesterjelöltje. Ha ragaszkodni akarnék a hagyományokhoz, akkor most elmondanék magamról minden szépet és jót, de nem ezt teszem, mert akik az elmúlt évek során a községházán intézték nálam az ügyeiket, azok úgy is tapasztalhatták, hogy mindenkivel segítőkész voltam, és lelkiismeretesen végeztem a munkámat. Ismernek és azt is tudják rólam, hogy egyenes és őszinte ember vagyok. Mindig megmondtam nyíltan a véleményemet, igaz, van úgy, hogy nem sokra mentem vele. Ennek ellenére mégis azt gondolom, igaz az a mondás, hogy szóból ért az ember. Márha valaki persze szóba áll az emberekkel. Falunkban ugyanis furcsa szokás uralkodik idestova 20 esztendeje. A választókhoz mindenki csak a választások előtt akar szólni, utána már nem fontos, hogy tájékoztassák őket a mindnyájunkat érintő közügyekről. 20 évig úgy gazdálkodtak milliókkal, hogy arról senkinek nem volt tudomása, és úgy adták el a milliókat érő községi vagyont, hogy meg sem kérdeztek róla senkit. Itt persze nem csak a polgármesterekre gondolok, hanem a képviselőkre is, mivel közöttük is szép számmal akadtak polgármesterjelöltek, akik szintén ígértek hiteles tájékoztatást, aztán a választások után mindenki szépen, csendben megfeledkezett a polgároknak tett ígéreteiről. A mára kialakult botrányokkal teli eseményekről alkotott sok esetben téves vélemény is éppen annak következménye, hogy évekig nem volt hivatalos tájékoztatás azok részéről, akiknek ez kötelességük lett volna. Nem mondták el az embereknek, hogy milyen pénzügyi gondok nehezítik az önkormányzat munkáját, és hogy hogyan születtek meg bizonyos vitatott döntések. A polgármestert és a képviselőket is terheli a felelősség, hogy ezt elmulasztották, és ennek következtében most ott tartunk, hogy az emberek azt sem tudják, kinek higgyenek. Persze választási ígéretek mindig voltak, és lesznek is, ahogyan magyarázatok is arra, hogy melyik ígéretet miért nem lehetett megtartani. Nincs pénz rá, ez a varázsige. Én viszont azt látom, hogy sok gond megoldása nem pénz, hanem jó szándék kérdése. Kedves bátorkesziek, ha nem tudják, kinek higgyenek, akkor csak nézzenek körül, és higgyenek a saját szemüknek. A falunkban évek óta nem lehet elmenni a rengeteg kóborkutyától, a környéken nincs még egy ilyen rendezetlen piactér, mint nálunk. Az árusok a földről kínálják az árujukat, elfoglalják a parkolót, mert nincs egy kijelölt piactér asztalokkal, ahol kulturáltan lehetne vásárolni. Az helyett, hogy ezt a problémát a képviselők komolyan végiggondolták volna, eladták a nátekházat is, ami lebontásra kerül, és a helyén étterem épül majd. Pedig itt lehetett volna kialakítani egy szép, fedett piacteret. Ismét senkit nem kérdeztek. Kedves bátorkesziek, falunk az anyagi csőd szélén áll, aminek okáról senkitől sem kaptak érthető magyarázatot, és senki sem vállalja a felelősséget.
Ha önök is úgy gondolják, hogy a falu irányításával megbízott vezetők már évek óta nem törődnek az önök mindennapi gondjaival, és nem jól gazdálkodtak a község vagyonával, és az önöktől kapott bizalommal, akkor most itt a lehetőség arra, hogy olyan jelöltre szavazzanak, aki ugyanúgy látja a falu gondjait, ahogyan önök. Én az együttműködést ajánlom, és a hiteles tájékoztatást. Azt, hogy a falu sorsát közösen fogjuk alakítani. Átlátható gazdálkodást, a pénzügyekbe való betekintést, párbeszédet és nyitott önkormányzati munkát ígérek önöknek. Szavazzanak rám, és karikázzák a 2. számot. Bizalmukat és szavazataikat előre is tisztelettel köszönöm. Mácsodi Gertrúd, a Híd az Együttműködés pártjának polgármester jelöltje. Ahol egy kis leány fut át a szivárvány alatt, ahol az ifjak alkonyatkor szerelmet vallanak, ahol az erdőben 2 öreg tölgy egymásnak bólogat, ott még egy csepp emberség maradt. Ahol a szobrász véső márványon magától szalad, ahol felhők fölött a repülők egymásnak kacsintanak, ahol a konyhában a kisgyereké a legjobb falat, ott még egy csepp emberség maradt. Ahol a király